Mindenkinek érdeke a létesítmény tisztaságának fenntartása, különösen a nyári melegben, mondta a leányfalusi strandvezetője. A szabályokról a házi rendben, valamint hangos bemondón óránként tájékoztatnak a fürdő munkatársai. Én azt gondolom, hogy mindenkinek saját érdek az, hogy előzuhanyt követően menjen csak be a medencébe, hiszen naptejet használunk, megizzadunk ilyen melegben. Nem jó, hogyha ezt a medencébe bevisszük, ezért is kérjük a vendégektől a zuhanyt. Fontos a papucs használata, hiszen az öltözőkben, illetve bármilyen csúszásra hajlamos területen nagyobb a baleset veszélye, ez a legfontosabb. Illetve nem tudom szó nélkül hagyni, hogy most adtuk át a megújított gyermekmedencénket, és a kisgyermekek esetében még fontosabb a higiénia betartása, csak olyan gyerekek menjenek úszópelus nélkül a medencébe, akik már szobatisták, a kisebbek is természetesen jöhetnek, de csak úszópelusban, illetve kérjük a szülőket, hogy ne üljenek be a gyerekek mellé, hiszen ez nekik van kitalálva, az ő szervezetükhöz igazodva van beállítva a feltöltlenül szint is a vízben, és ezért nagyon fontos, hogy ők ne üljenek a vízbe, hanem csak kísérjék a gyermekeket. Én azt gondolom, hogy ezek a legfontosabb szabályok ilyenkor. Vízminőség szempontjából mik a legfontosabb szempontok? Többféle fajta medencéről beszélhetünk. Miket tartanak szem előtt? Igen, ugye nálunk van gyógymedence is, ami még töltőürítő rendszerben működik, de ezt nem úgy kell elképzelni, hogy reggel megtöltjük és este leengedjük, hanem folyamatosan megy bele pótvíz, tehát frissül, de valóban minden este le kell engedni, ki kell takarítani. Ez az a medence, amit nem klórral feltöltenítünk, ugye Covid óta már ezeket a medencéket is kell feltöltleníteni, de egy teljesen más típusú szerrel, míg az összes többi medencénk az forgatott medence, ami azt jelenti, hogy szűrőtartályon keresztül forog át a víz, és ez kiszűri belőle a káros szennyeződéseket, és ez klór alapú feltöltlenítésen megy keresztül. Tehát gyakorlatilag ugye ezt a Covid idején is mondtuk, hogy itt biztonságban lehetnek a vendégek, hiszen a klór még a Covid vírust is megöli, úgyhogy én azt gondolom, hogy itt valóban biztonságban vannak, és olyan szempontból is azt gondolom, hogy egy nagyon jó hely Leányfalu, hogy több mint 2 hektáros szabad területünk van, tehát még azt mondom, hogy a tömeggel sem kell feltétlenül érintkezni. Az energiaár emelkedés hatással volt a belépő jegyek árára, amik emelkedtek az elmúlt időszakban, de a drágulás ellenére a tervezett programokat megtartják. De ezzel párhuzamosan a vízkezelési anyagok, az egyéb beszállítói és a minimál bér révén a munkabérköltség is nőttek, ezért ugye kénytelenek voltunk mi is belépő jegyárat emelni, de a vendégek zöme, én úgy látom, hogy ezt elfogadja, megérti, hiszen tudja, hogy nem extra profit reményében, hanem a működés biztonsága fenntartása érdekében van. Ugye tavaly decemberben adtuk át a megújult öltözőnket, ezt is szeretik, de tanulni kell, tehát ez is egy kihívás például. És ne is beszéljünk arról, hogy bevált a népi jóslás, Medárd napján esett, egy elég esős nyár eleje van előttünk. Sajnos ugye nagyon jó idő volt, általában meleg volt, de a folyamatos záporok miatt elmaradtak a vendégek. Igazából múlt hétvége volt az első olyan hétvége, amikor olyan forgalmat produkáltunk, amit egyébként mi nyáron megszoktunk, de látom azt is egyébként, hogy az általános infláció következtében azért óvatosabbak egy kicsit a vendégeink, de nyáron jönnek, nagyon sok nagyszülő jön az unokákkal, hiszen az aktívak dolgoznak hétközben, de hétvégén egész családok itt pihennek nálunk, hiszen szükség van arra, hogy a megfáradt testet és lelket azért felüdítsük, és a víz ugye nem csak a testnek, hanem a léleknek is szól. Nagyon érdekes programmal várjuk július végén, mindig július utolsó szombatján van a strandok éjszakája, immáron 14. alkalommal hirdette meg a Magyar Fürdőszövetség, ehhez természetesen mi is csatlakoztunk. Ilyenkor a szokásos éjszakai fürdőzésen túlmenően DJ várja nem csak szombaton egyébként, hanem már pénteken is a vendégeinket. Szombaton este Zumba Éva és csapata fog itt nálunk föllépni, mindig fergeteges hangulatra lehet számítani, ahol ők fellépnek. Reményeink szerint ismét be tudják vonni a közönséget is a buliba, illetve egy henna festő, testfestő is lesz, nem csak a kisebbek, hanem én azt gondolom, hogy a nagyobbak örömére is. A Leányfalu termálfürdő egész évben várja a kikapcsolódni és sportolni vágyókat. Bővebb információt a létesítmény honlapján és közösségi oldalán találnak az érdeklődők.